Sziasztok! Újra itt vagyunk, én Kata vagyok. Én pedig Zsuzsi, és most ismét Pokémon kártyákat fogunk nyitni. Igazából ezt a Mega Venusaur EX Premium kollekciót, többféle booster van benne. Amit én a legjobban várok, az a nagy lentikulár, meg a matrica, mert én szeretem a lentikulár kártyákat alapból, és gyűjtöm a matricákat, úgyhogy nekem ez lesz a legizgalmasabb része. Kata vette ezt még a Card Expo-n, és igazából ő fog tudni beszélni róla többet, hogy mi a története, hogyan vette meg, illetve miért pont ezt szerette volna. Úgyhogy átadom neki a szót. Miért pont ezt? Az olyan szempontból, hogy miért pont a Mega Venusaur EX Premium Collection-t vettem meg, az nem tudom, megláttam, megtetszett. Megláttam és megtetszett. És ahol vettem, ott 5 darab volt így egymásra rakva, és akkor így kérdezték, hogy melyiket kérem, és hát a középsőt, a harmadikat, ami mindenhonnan a harmadik. Tudni kell, hogy a 9 a szerencseszámom, és hogy ha valaminél nincs ott a 9, akkor azt keresem, hogy mi az, ami kötődik a 9-hez, és ez a 3. És amúgy is a 9 után a 3-at mondanám még így szerencseszámomnak, vagy ilyen mellékes szerencseszámomnak, mert hogy 3-án születtem. Mindegy, és akkor mondta a srác, hogy lepakolt rá, és mondta, hogy de ez szakadt. Nem-e baj? Mondom, nem. Tehát már reménykedtem, hogy hát, ha ez valami jó szerencsét jelent, nem tudom. És amúgy igen, ugye az is tetszett benne, hogy 3 különböző booster, ugye a Journey Together-ből van 4, van 2 meg evolúciós, és 2, amit nem látok, úgyhogy azt majd, ha kibontottuk, kiderül. És igen, ugye van benne ilyen nagy lentikulár kártya, ugye egy sima Venusaur-os Mega EX, illetve matricát is tartalmaz. Nem tudom ezen túl. Tudnék-e még mondani róla valamit? Bontsuk ki! Bontsuk ki? Na, nézzük. Azt mondja, hogy itt alul talán, hát ez mindenhol ragasztva van, úgyhogy azt hiszem feltépni fogjuk ezen az oldalon. Szóval Schnitzel. Bekészültem volna. Én sem néztem, hogy bontani hogy kell majd, úgyhogy én se tudtam, hogy kellene fog még hozzá valami plusz. Igen. Szakadja. Úgy. Nem. Wow. Wow, igen. Nagyon tutin műanyag az egész. Hogy máshogy. Igen. És ezennel, ami a legfontosabb Zsuzsinak, Úristen, mekkora matrica? ezt át is adom, és igen, mutatom, egy ilyen matrica van hozzá. Ezt is odaadjuk neki. A lentikulár konkrétan. Nagyon aranyosban. Igen. Igazából nem tudom, hogy így. Így az előbb látszott, hogy akkor így. Mindjárt mutatom a normál verzióját. Talán szépen látni, hogy csillog. És akkor ő ugye azonnal megvan, úgyhogy hát azonnal be is fogjuk majd bugyizni. De előtt megnézzük. Ha melegem van. Legyezőnek is használható. Szóval van 4 darab Journey Together-ünk. Van. Miért magam mellett van, miért nem itt előttem. Könnyebben elérem. Van 2 meg evolúció. És Destin Rivals. Igen. Destin Rivals. És ez rakéta csapatos. Így. Meg ugye ő is értelemszerűen menők. Na, hát most, hogy megnéztük, hogy mit is tartalmaz, akkor ezt hiszem a kártyákat is elkezdhetjük bontani. Na, őt be is raktam a nagyon cuki gengáros sleeve-be. Ugye azok is ide vannak már készítve. Ha húzunk valamit, és akkor kezdjük is. Journey-vel kezdünk, ha már úgyis ebből van a több. Ugye, hogy a kódkártya
És akkor átrakjuk ide. Van egy villamos energiánk. Ez most hirtelen nem jut eszembe angolul. Annyiszor elhangzik, nem baj. Van egy graveler, egy Alolan graveler, ez azt hiszem, milyen specifikusnak mondják ezeket, amikor ilyen helyek, azt kifejezetten a Pokémon játékokban, ugye különböző helyek, és azt hiszem vannak ilyen régió specifikus kártya. Szóval Alolan azt hiszem egy ilyen emlékeim szerint. Köszönöm a megerősítést. Igen, a nevekkel most is amúgy majd lehet Mindketten gondol. Igen. De igyekszünk. Kiejtés szempontjából. Igen, na nézzük, van egy Dunsparce, és igen, ezt közelebb hozom, nem tudom, így szépen látjátok talán, hogy igen, ő is horgolva van, ha jól sejtem, és az van befotózva. Ez nagyon aranyos. Úgyhogy igen. És akkor Impidimp. Hát oké. De amúgy tetszik. Nem rossz. Lecsang, malackánk. Ez Pipiáp. Nézzük. Pelipper. Mond. Van valami sok ember által nem kedvelt Pokémon. Hát, sok ilyen van. Nagyon sok. Na, egy Hobbsbag. Hát, és azt hiszem most jönnek. Igen. Van egy... Reverse Hollow. Igen, megjegyezted. Reverse Hollow, ugye, amikor itt lent holós, és ugye simán holó, amikor fent, illetve maga a keret. Úgyhogy ő ott, és igen, egy Voltorb, egy Ionos Voltorb. Aztán egy Drampa. Ő is reverse holós, ahogy Igen, 2 reverse hollow, normál esetben ugye 2 reverse hollow, majd egy sima hollow szokott lenni az utolsó 3. És ez egy The Dunsparce EX, igen, méghozzá 2 ezüst csillaggal ott lent látszódik. Ez azt jelenti, hogy úristen, mindjárt mondom, eszembe fog jutni, tényleg, eskü. Amúgy nagyon tutin csillag, mutatom nektek. Ultra rare. Ez egy ultra rare kártya. Az EX-ekhez vannak többnyire az EX-ekhez, biztos, hogy valamihez még, amit én elfelejtek mondani, vannak ultra rare kártyák. Azok, amik úgy illusztrációk, hogy ugye a teljes kártyán ott van, de hogy egyszerűbb a hátterük, és amúgy hozzájuk van egy, ha jól tudom, az összes olyan kártya, amihez van ultra rare, ugye ilyen 2 ezüst csillag, vagy van, ahol fehér, hozzájuk vannak a Super Illustration rarek, a 2 aranycsillagosok, szóval igen, belőle van egy még ennél sokkal szebben megcsinált lap is. És be is bugyizzuk. Valószínűleg amúgy pénzügyileg nem ér sokat, de az engem kevésbé érdekel, ugyanis nem akarom eladogatni. Úgyhogy, na, teljes Zsuzsi. Éljük! Hogyha meg tudnom fogni egyáltalán a hátulját, sokat segítene. Hogyha ha szét szeretne jönni, az is sokat segítene. Múltkor már tök jól ment. Próbáld alulról, ha felül nem megy. Jó. Lányos zavaromba jöttem, úgy néz. Megpróbáljam? Igen, légy szíves. Tessék, onnantól már szét tudod, már bele csináltam rá egy kis lyukat, úgyhogy onnan már be tudsz nyúlni, és szét tudod szedni.
Új! Továbbra is félek, nem akarom, hogy bármi baj essen a kártyáidnak. Ezt ide feladom neked. Kódkártya, Őt yay! én is előre rakom. Megfordítjuk. Wow. Water Energy. Jaj, Tessék. szereg. Köszi. Van egy Parasect. Nagyon cuki. Super. De aranyos. Egy Paldean Wooper. Black Belt Training. Tök fasza. Az van több ilyen, mindnek ugyanez a neve, és más a képred, mindig más az a képen edz. Nem tudom. A bálna. A dagadt bálna, aki mindig mosolyog. Próbálj kiindulni az angolból, hogy ejtenéd ki. Azon gond az angol is kétféleképpen ki tudja ejteni, hanem 3. Akkor ejtsd, ahogy jónak érzed. Toad Scroll. Mondjuk Oké. ezt. Darmanitan. Ends Darmanitan, Ends. yeah. De jó neki. Vagy nem. Amúgy egész jó ez az illusztráció. Lokix. Yeah. Még csak azt sem tudom, hogy az előtte, hogy miből evolválódik, még csak annak a nevét sem tudom. Én meg annyira se ne aggódj. Wow, ez egy reverse hollow. Igen. Nem tudom, a Portland. képen... Hát nem nagyon adják, mert elég sötét. Igazából Cica. Az a lényeg, hogy cica. Úgyis fogok majd utólag a fénybe, Wow. a színekbe Vanett. kicsit belenyúlni. Úgyhogy És emiatt egy nem. reverse hollow. Tök jól megjegyeztem, nagyon büszke vagyok Mhm. magamra. És van egy Magmortal sima holós. Tök jó. Na, kövés, aztán Én annyira karakterek neveikkel már nem vagyok tisztában. Van egy ilyen kisebb probléma. ja, én is csak Ant tudom, meg Giovannit. Ő rájuk emlékszem. És ez se a játékokból, hanem mert túl sok bontós videót néztem, ahol elhangzott a nevük, vagy éppen előkerültek. Na, Fighting Energy. És akkor őt oda rakjuk félre. Floragatto. Nem, úgy egész tetszik. Tuki. Aztán Hops Rukidi. Fogalmam sincs. Szerintem. Rukidi. Kis És azt mondja, hogy rú. lehet. Enskling. Ó, Zsuzsinak nem tetszik, hogy nincs pont középen a kártya, de hát éppen így kényelmes, majd kitalálunk valamit, hogy jobb legyen. Azt mondja, hogy egy nimble. Belőle evolválódik az, amit én húztam. Az meg lehet, nem figyeltem, hogy milyen volt hozzá, Én de megnéztem. Spark Energy. Spiky. Szúrós energia. Az Szelgor. Igen, neki is tuti története van. Nem emlékszem, hogy mi ez, szóval ugye itt van belőle, evolválódik. Nem hiszem, hogy kiélesedett nektek, próbálom. Most, igen. Szóval ugye neki eredetileg páncélja van, és egy másik Pokémon letépi róla, és így lesz belőle ilyen szuper, harcos, erős valami, nem tudom. Nem teljesen vagyok még képben ezekkel, de valahogy így. És akkor van itt egy Hops Corviknight, és jönnek a holók, egy reverse hollow Volcarona, egy reverse hollow Larvitar,
és egy Lonos Kilovattrel holóban. Egész jól néz ki. Na, Zsuzsi, te jössz. Következő, reméljük ezt meg ki fogom tudni nyitni. Igen, ezek erősebben vannak zárva. Hajrá! Csak nem akarok kárt tenni a kártyáikban. Próbáld kicsit lefele is húzni vele. Áll és lefele. Úgy. Úgy. Van egy pici lyukam. Ez az. Oda már be tudok nyúlni. Onnantól kezdve már jó. Igen. Azt éreztem, hogy ezek erősebben vannak. Igen. Ezt ide kiadom. Ezt előre. Hoppá. Csúszik szét. Nem szakik. Nem. Van egy Steel. Basic Steel Energy. Rockruff, jaj, de cuki, olyan aranyos. Jó helyen tartod. Látni, ez a lényeg. K-Törpi, őt ismerjük. Őt, aki nem ismeri, szégyelje el magát. Olyan vicces, mert lehetne Pie-nak is ejteni a végét. De ő K-Törpi. Magmar, na őt is ismerem. Inkább nem mondom, hogy miről híres, mert az lehet egy kicsit sértő. Voodoo! Jaj, őt nagyon szeretem, olyan kis cuki. Hopnak a voodooja. Kis cofjai vannak. Hát amúgy, igen. Kis szürke cofocskák. Postwick. Yeah. Oh. Clove. Jaj, de jó. Csodálatos Pokémon nevek, ugyebár. Levincia. És akkor Reverse Hollow Petilil. Wow. Cuki. Nagyon aranyos. Ez egy Reverse Hollow Rockruff. Jaj, de jó. Vele kezdtünk, és ő a Reverse Hollow még. És egy sima Hollow, Ludik Hollow. Ő ilyen kis, nagyon aranyos, és egy Pokémonból, abból válódik egyébként, vagy szerintem legalábbis aranyos, és utána ilyen kis csúnya lesz. Vagy nem tudom ki, hogy van vele, de szerintem az. Na, felét kivontattuk, most akkor jöjjenek a megák. Úgyhogy mondjuk is gyorsan. És Pikachu-s kódkártyája. És akkor még egy Water Energy. Azt mondja, hogy Beaver. Beaver, jól ejtem. Ő egy ilyen vörös panda és panda keverék, akármi akar lenni, nem tudom. Hát ő egy ilyen maci. Hát ez okés csak. Hát ő egy maci. Hát jó. Chikorita. Chikorita, jaj, de szeretjük Chikoritát. Helioptile. Remélem, jól ejtettem a nevét. Ezt hiszem, ő is gyurma. Helioptile, jó. Szóval ő is egy gyurma. Egy Yukamori. Apra! Igen, ez most tök már cuki. Akkor még kell egy Kadabra és egy Alakazam. Ja, hát nem ígérem, hogy ebből a 2 izéből összesen összejön. Még megesett. Amúgy meg. Shedinja? I guess. Talán jól ejtjük. Elnézést kérünk mindenkitől, ha rosszul ejtünk valamit. Nem vagyunk profik. Igen, Inteleon. Illetve nem vagyunk kellően benne a Pokémon lore-ban még. Majd talán 5 év múlva visszatérhetünk rá. Aztán egy Strange Tankis. Jó, én közben. Bocsánat, kicsit kényelmetlenül kezdtem ülni. Egy Nikit. Igen, eljöttünk a Reverse Hollow-kig. Olyan cuki. Szeretem kis rókákat. Igen, egy... ez nagyon tutin félik. Egy Spearow
És az utolsó egy Yveltal, egy holó. Wow. Na, megint te jössz, Zsuzsi. Ez az. Na vajon most hány percig fogok baszakodni vele? Jó kérdés. Ez könnyebben nyílik. Azt érzem. Na hajrá! Kérünk még egy húzást, mert még csak együnk volt. Ide. Azt oda. Ide. Fordítunk. Ez az egy Fire. Annak Végre. meren néz ki. Eléggé. Ó, Nikitnek. Ujjjj. Jaj, de jó. Egy Sable. Ez az. Legalább a róka folytatódik. Ja. Tök jó. Egy újabb duplikáció. Vagy az első duplikáció? Az első duplikáció. Az első duplikációnk. Chikorita. Tessék, megjött rögtön a másodiknál, a harmadik. Elio. És a harmadik. Ninetales, ez az, nyertem. Húztam Ninetales-t. Tök jó. Szeretem, annyira szép. Nagyon szeretem. De a Vulpixot is. Spiritomb. Ja. Tomb. Nem tudom. Ezt is megint többféleképpen ki lehet ejteni, szóval érdekes. Meg ez Signal. Oh, wow. Tök jó shiny. Reverse halok, ja. A nevével kicsit. Arceolus Mischief. Mischief. Ja. Amúgy cuki kis csajdán. Wow! Aranycsillagos! Sakó! Igen, ő egy illustration rá. Oh, wow! Nézd meg, mi van alatta, és utána nyugodtan. Egy megánium. Jaj, de szeretjük, egy sima holó. Jó. És eljött az idő, hogy Zsuzsi bugyizzon. Berakjuk sleeve-be. Igen, várjál, ezt így közelebb is hozzuk azért. Wow. Így meg szépen. Igazából ez annyira vicces, hogy egy ilyen Pokémonból itt van a Gold Star, de olyan kis cuki. Egyébként kis teknős. Amúgy meg minden kártyához van illustrationos verzió is, úgyhogy na, ez az én utolsó pakkom. A Destined Rivals. Destined. Elnézést kérek. És Rivals. Igen, én és Shazamval egyelőre nem vagyunk barátok, de dolgozok az ügyön. Úgyhogy... Kódkártyám. Mondjuk elcsúszhatsz oda. És akkor egy Dark. Azt mondja, hogy Saint S. Rosélia. Egy cuki. Nagyon édes. Aztán Team Rockets Porygon. Várjál, ide rakom. Porygon a kedves kis Pokémonunk, aki egy részig szerepelt az animében, és azt a részt is törölni kellett, mert olyan epilepsziát okozott szerencsétlen, hogy nem adhatták le többet az epizódot. Hát ezért kell játszani, ott biztos benne van. Ami még csak nem is Porygon hibája, hanem Pikachué. Ja, arról hallottam, igen. De ugye hallottam. Pikachu nem szedhetik ki a sorozatból, de Porygont igen. Igen, ez azért kicseszés. Na nézzük, mik van még. Egy Heatraton. Hát ő épp a konyhában van. Ez ott olyan, mintha egy mikró lenne. Eléggé. Megint nehezen fókuszál. Mindjárt segítünk így. Szóval igen, egy kuka, és ez ott olyan, mintha egy mikró lenne.
Na nézzük. Marnis. Marnis Impidimp. Igen, belőle már hoztunk egyet. Igen, de ő csak sima egy- Impidimp volt. Igen, egy másik Vagy másé. boosterből. Nem tudom. Nem, az másik nem volt, csak egy másik Jó. booster volt a Journey-s. Ogerpon, igen. A valamilyen maszkos, most el nem mondom nektek, közel vissza. Cornerstone. Azaz sarokkő. Jó tudni. Na nézzük, mink van még. Ez egy konkrét fordítás, nem tudom, hogy mi más tudna jelenteni egyébként, de... Team Rockets Great Ball. Egy Marnis Lipart. Nem menően néz ki, szerintem legalábbis. Ő van a cicából. Igen. A cuki cicából. Aztán Reverse Hollow Pupitár, igen. Team Rockets Pupitár. Egy Team Rockets Venture Pump. Reverse Hollow és egy EX. Egy Rapska. Azt hiszem jól ejtem. Rapska EX. Nagyon aranyosan csinál. Ne, közelebb húzom. Na jöjjön az utolsó. Zsuzsi, tiéd a terep. Az Addig utolsó összebugyizom. booster. Reméljük most már. Ő is erősebben van? Picit. Picit. Vettem észre. Kockátyá nekem. Energy előre is fordítunk. Egy Water Energy. Small Leaf és egy kis gyurma. Jaj, de aranyos. Vagy nem? De? De. Igen. Nagyon Yukimori. cuki. Oda van írva alulra. Yukimori. Nem látok el odáig. Torcsik! Jó, nagyon aranyos kis torcsik. Legalább a kezdőkkel még tisztában vagyok nagyrészt. Rotom. Hát én még sok kezdővel se. Team Rockets Nidoran. A fiú. Igen. Ami még mindig vicces, már a lány meg a kék, és a fiú a lila. Igen, és a lány Nidorin, ugye? Még a kezdőfázisban Nidoran mindkettő, és utána változik a nevük. Nidorino és Nidorino. Azt hiszem. Nem tudom, játszottam Pokémon játékkal, és megvoltak, mert nagyon szerettem volna mindkettőket, és felhoztam őket, de az egy világi szenvedés volt, szóval... De megérte egyébként, nagyon aranyosak. Stevens Claydol. Nagyon kis cuki illusztrációval, szerintem legalábbis. Jól néz ki. Probopass. Igen. Hát ezt meg kell hagyni, hogy nagyon szép bajusza van az orra alatt. Érdekes. Spike Morph Gym. Nem vagyok biztos, hogy... Yay. Egy Reverse Hollow Team Rocket Tarantula. Amúgy egész érdekes ez a kép, de amúgy tök jó. Szerintem tök aranyos. Még egy aranycsillagos. Clamperl. És egy sima holó Typhlosion. Azt hiszem. Fogadjuk el, hogy így hívjuk. És megmutatom közelebbről is. Nagyon jól meg van csinálva, mintha föntről jönne a fény. Szerintem legalábbis olyan egy kicsit.
Gondolom az is volt a cél. Valószínűleg. Akkor őt is berakjuk sleeve-be. Éreztem ebben az utolsó kettőben az energiát. Na, hát ez a 4 húzásunk volt ma. Ugye volt Vagy először hát- egy Dandan Spurs, Igen. azt hiszem, utána jött a Shackle, utána Ropska, és a És végén legvégül meg egy hát- Clamper. ugye van egy Megavina szarunk, de hát ez nem húzás, ezt Promó tudtuk, hogy kártya. kapni fogtuk, igen. És a Ez jelölve is promo. van alul, hogy Igen. ő promó. Igen, így közelebb hozom. Nem tudom, ti mennyire látjátok majd. De hogy, igen. Szóval ezek voltak most a húzásaink. Így. Így Nálam nagyon tutin. Ezek voltunk mára. Lehet, hogy nem sokára érkezek egy főzős videóval, ugyanis tapakkit fogok készíteni, meg mellé, ezt ugye megvettem Miralitben a gyózát, marhahúsos zöldséges gyózát, azt egy kicsit visszamászunk a képbe. Szóval, lássatok minket is még itt a végén. Szóval én tervezek holnap főzni tapakit. Ez egy ilyen koreai, utcai étel, csípős, nagyon finom, én legalábbis nagyon szeretem, többféleképpen el lehet amúgy készíteni, szóval szerintem ezt holnap videóra veszem, úgyis akartam mindig főzős videót is csinálni, úgyhogy most meg lesz ez is, illetve hát végül is pirítjukat, és szóval gyózát vettem még mellé, de azt Miralitben, azt egyelőre még nem vállalom be, hogy én készítem el, majd egyszer eljutok oda is. Úgyhogy szerintem azzal jövök nagyjából egy nappal később ezután, ez a videó után. Remélem tetszett nektek. A hülye kiejtésekért bocsi. Eléggé bocsi. Illetve igen, tudjuk, nagyon sok mindenre rámondtuk, hogy cuki, de lányok vagyunk, nézzétek el nekünk. Ez velünk együtt jár. Sok minden aranyos nekünk. Nagyon Ez így sok van, minden. ez így van. Igyekszünk majd kicsit jobban benne van Pokémon lore-ban, mint én. Picit. Igyekszem én is egyre jobban belemászni. Mondjuk azért nekem már évekkel ezelőtti az a minimális tudásom, ami van, de ez is több, mint az enyém. De hát ránéztem Polygonra, az Nagy részben. eszembe jutott a rész, amit sosem nézhettem meg, mert betiltották. Szerintem Hát- addig tök jó. Anime terén legalább. Sosem néztem végig, ne értsetek félre. Sem van. A játékokkal kéne valahogy haladni, legalább valami végigjátszást nézni esetleg. Ja, a játékok több tudást adnak, azt hiszem. Főleg, hogyha az ember saját maga játszik vele. Hát úgyhogy- kiejtés terén nem, mert nem tudod, hogy kell kiejteni, de hogy Persze, de... mi maga a történet, meg milyenek hogy- a Pokémonok. Igen. Meg milyen szereplők, ellenségek vannak, barátok, ezt azért egyszerűbb. Úgyhogy szóval így szépen lassan mászunk bele a Pokémon lore-ba, ez a lényeg. Már azt hiszem, ennyik voltunk. Bennem most nincs más. Ja, illetve, hogy talán legközelebb, ugye egyszer már beszéltem róla, hogy lesz egy kimozdulós videónk is. Ezt lassan szerintem azt is meg fogjuk ejteni. Főleg, hogy mondanám, hogy egyre jobb idő van, de most éppen rossz idő van kint. Totálban van borulva, tegnap esett az eső, fúj a szél, úgyhogy fáj a fejem. Yay! Nekem szerencsére már nem. Nekem tegnap előtt fájt, de nagyon. Mindegy, szóval, hogy lassan megejtjük ezt a kimozdulós videót is szerintem. Ennyi, nem tudom, te akarsz közölni valamit, tervezel Nincs. valamit. Egyelőre nincsen semmi így fejbe, hogy van-e bármi, amit szeretnék tervezni, úgyhogy majd idővel. Jó. Hát akkor azt hiszem már ennyik voltunk. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel,
Nyomjatok rá a harangra, hogyha szeretnétek értesülni az új feltöltésekről. Illetve, ja, igen, kicsit megborult a hátterünk. Simogatja a fejemet aranyosba. Így. Szóval én iratkozzatok fel, kövessetek minket Instagramon és TikTokon is, linkek a leírásban, igen. Mindjárt kiderül, hogy magyarul se Szóval, hogy magyarul se tudok, nem csak angolul. Semmi baj. Én semmilyen nyelven nem beszélek már ezen a ponton. Igen, szóval linkek a leírásban. Instagramra tervezek amúgy, ha nem is így videókat, de hogy így posztolgatni, meg talán TikTokra is, illetve lassan töltök fel táncos videókat is. Nem tudom, te tervezel-e? Mostanában... Mostanában annyira nem. Mindegy, én azt hiszem lassan töltök fel azokat is. Egy már van fent, 1000 éve. Nagyon béna vagyok benne. Foglalkozzatok vele. Majd az újakat nézzétek. Fejlődöm, eskü, tényleg, fejlődöm. A tanárom is ezt mondja. Addig jó. Azt hiszem mindent elmondtunk. Remélem. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Hello!